Üdvözöllek titeket az Utazás a világ körül City Skylines 2 nyári sorozat új epizódjában. A mai részben brit stílusú várost fogunk építeni a jól ismert Region Pack segítségével. Ebben a tartalomban megidézzük a tipikus brit városképet. Téglaépületek, korhű kertesházak, valamint a pubok sem hiányozhatnak a sarkon, amelyeknek nagyobb részét signature buildingként fogom megépíteni. Valamint persze a baloldali közlekedés, hiszen szeretném, ha autentikusan tudnánk ebben az építkezésben haladni. Ahogyan a sorozat korábbi részeiben megszokhattátok, most is végigvezetlek titeket az építkezés lépésein. A játékbeállításoktól kezdve a közlekedési hálózaton át egészen a város finom hangolásáig. Mindezt pedig easy fokozaton, hogy a hangsúly a részleteken, az építészeten és a stíluson legyen, ne pedig a túlélésen. A számos brit stílusú térkép közül a Bristol térképre esett a választásom, és mivel a borítóképen egy nagy híd található, ezért a városnak a neve a Great Bridge, vagyis a Nagy Híd lesz. Természetesen ez az epizód is önállóan nézhető, bármikor becsatlakozhatsz a sorozatba, nem kell ismerned az előző városokat. Szóval dőlj hátra és nézd, ahogyan egy kis darabot hozok neked a monitorodra a Brit-szigetek világából. Kezdjük akkor azzal, hogy hogyan is kerültem én Angliába. Akik most kapcsolódnak be ebbe a sorozatba, azoknak szeretném elmondani, hogy ez a sorozat egy picit más, mint az eddigiek, mert mindig először az adott országról való személyes élményeimet osztom meg veletek, és utána következik az épületcsomag részletes ismertetése, illetve hogy hogyan építkezz vele. Úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó ráhangolódást jelenthet az egész építkezésre, és talán egy kicsikét földobja az eddigi csak magyarázó City Skylines videókat. Szóval én 2018-ban voltam először Angliába, és tulajdonképpen a véletlennek köszönhetően kerültem ki. Ezt megelőzően már voltam az Egyesült Államokba, és voltam Ausztráliába is. Ez ugye azért érdekes, mert ezek is angol száz amerikai típusú környezetek, illetve országok, és az angol száz országok közül legutoljára Nagy-Britanniába voltam, és ezt az Ausztráliát azért is hoztam föl nektek, mert pont egy magyar-ausztrál barátnémnek köszönhetően kerültem ki Angliába, illetve az ő barátnéjának köszönhetően. Ezt megelőzően 2015-ben már voltam kint Sydneyben és Melbourneben, akkor egy hónapot. Ez a barátném, aki egyébként az egyetemen a csoporttársam volt, magyarként került ki Ausztráliába, és úgy tűnik, hogy most már ott is ragadt, és 2013-ban végeztünk a tanárképzésen, ő még a diplomaosztón ott volt, de aztán repülőrajtot vett, és kiment a barátjával együtt Ausztráliába, aki akkor ott kapott munkát. Azóta már egy pár barátot lecserélődött, mondjuk ez teljesen mindegy is. Az a lényeg, hogy végül is már abban az évben, vagy talán már következő évben mondta, hogy persze menjek ki, nézzem meg, hogy milyen Ausztrália, de hát mivel akkor még eléggé kispénzű tanár voltam, 3 éven keresztül gyűjtögettem, így 2015-ben sikerült végül kimenni ebbe az országba. És onnantól kezdve, amikor hazajött, akkor mindig találkoztunk, kiderült, hogy van neki egy másik barátnéje, aki Angliában él, és ennek a barátnének, illetve az ausztrál barátnémnek sem volt éppen hol aludnia, de itt egyetlen egy napról volt szó, úgyhogy mondtam, hogy akkor gyertek, aludjatok nálam, és arra emlékszem a mai napig, hogy borzasztóan meleg volt, tehát ez az elpusztulós meleg volt,
Itt volt 33 fok a nagyszobában, ezt átadtam nekik, én pedig bementem a kis szobába, ahol 37 fok, 38 fok körül volt a hőmérséklet, úgyhogy nagy alvás az nem volt belőle, viszont másnapra ez az angliai barátné, ez visszahívott bennünket, hogy akkor nézzük meg, hogy ő hol lakik, és nagyon szívesen vendégül lát minket pár napon keresztül, úgyhogy így hirtelen jött egy angliai utazás lehetősége. Mondanom sem kell, hogy kapva kaptunk mind a ketten az alkalmon. Ő akkor Brightonban lakott, Brighton 75 kilométerre található Londontól, és egy igazi, liberális, tengerparti város. Úgyhogy itt kezdődött az én angliai történetem. Egy jó adag fish and chips kíséretében, amelyet érkezés után a tengerparton fogyasztottunk el. És hogy miket tapasztaltam? Először 3 napot voltam kint, aztán 2019 májusban megint kimentem 3 napot, ugye mire lehet felhasználni az érettségi szünetet, és utána pedig 2019 nyarán is kimentem, de akkor már nem kevesebb, mint 1 hónapot töltöttem Angliában, mert akkor szó volt arról, hogy akár véglegesen oda is költöznék, aztán ez a különböző helyhiány, meg amiatt, hogy ott egy 16 négyzetméteres lakásban kellett volna laknunk 2 macskával, ez nem igazán jött össze, de utólag talán már nem is annyira bánom, meg szerintem ez a barátném sem bánja, tényleg azért olyan pici helyen lakott akkor, azóta már nagyobb helyre költözött, hogy a lábam a mikrosütőnél volt, és mellettem pedig ott volt a mosogatógép, valamint a fürdőszobába csak úgy lehetett bemenni, olyan pici volt, hogyha előtt azt a borzasztó nagy macskaalmot kivette az ember. Imádom a macskákat, de hát szegényben a kicsi környezetben tényleg 16 négyzetméter volt az egész lakás, úgyhogy azért itthon a nagyobb lakásokhoz vagyunk hozzászokva. Viszont elég idő volt ez ahhoz, ez a 2x3 nap, illetve az 1 hónap, hogy képet tudjak alkotni az angolokról, és a szokásos 3 jellemző akkor így fog kinézni: tradicionalizmus, szervezett lazaság, illetve lokalitás. A tradicionalizmussal kezdeném. Megfigyelhető volt, hogy az angolok nagyon értékelik a hagyományokat, legyen szó akár építészetről, a városi terek kialakításáról, vagy régi házaknak a megmentéséről, kis vöröstéglás házsorok, sokszor felbukkanó viktoriánus stílus, valamint gondozott közparkok mind-mind ezt tükrözték. Volt olyan templom, ami akár több 100 éves is volt, amikor bementünk, látszott, hogy nagyon tisztelik a hagyományokat, nagyon tisztelik a régmúltat, és meg is próbálják őrizni, ahelyett, hogy mondjuk újjal felváltanák. Nyilván ez nem mindenhol volt igaz, de Brighton és környékén például abszolút ezt tapasztaltam, illetve magában Londonban is azért a külvárosoknak van valami fajta régies hangulata, régies bája, ami szerintem nagyon egyedivé teszi az egészet. Egyébként ez Ausztráliában is megfigyelhető, tehát ott is akár 100 éves vasútállomásokat is felújítanak, ahelyett, hogy lebontanák. Kelet-Európában inkább jellemző az, hogy helyet adnak az újnak, és a régit azt lebombázzák. Angliában úgy láttam, hogy kevésbé. A második jellemző, ez a szervezett lazaság. Maguk a brit városok, ez már az előző jellemzőből következik, sokszor spontán módon fejlődnek, mégis átgondoltak, vannak bennük körforgalmak, nagyjából logikusan van kialakítva az úthálózat, illetve jellemzőek a sorházak, valamint a régi és új
épületek keveredése. Semmiképpen sem rácszerkezetű építkezés jellemzi őket, éppen ezért én is most itt próbáltam elkerülni a rácszerkezetű építkezést, de mondjuk ezt az is ösztönözte, hogy nagyon hegyes, dombos terepet sikerült választani, semmi probléma, tetszett ez a fajta kihívás, ahogyan egyre szebben beépült a város. Nekem egyre jobban tetszett az, hogy nem olyat kell most építenem, mint King's Cross esetében. A csatornán egy brit stílusú videósorozat már megjelent, de az egy részről Unlock All módban készült a King's Cross városa, vagyis az azt jelenti, hogy minden épület azonnal elérhető a kezdetektől fogva, más részről pedig nem volt ennyire hegyes, dombos, gírbe-gúrba a domborzat. Visszatérve a szervezet lazaságra, tehát többé-kevésbé átgondoltak a különböző rendszerek, azért azt megjegyezném, hogy a londoni metró szerkezetét azt a mai napig nem tudtam igazán megérteni, valószínűleg azért, mert a New Yorkihoz hasonlítom, és a New Yorki ebben az értelemben nagyon egyszerű és nagyon logikus, mert hogy mindig indul egy vonal a külvárosból, megy a másik külvárosba, például Brooklynból Queensbe, vagy Brooklynból Bronxba, és közben mindegyik vonal egyedül a G-Line a kivétel, de különben mindegyik vonal útba ejti Manhattant. Tehát ott ilyen egyszerűen néz ki a felépítés. Na most a londoni metró az minden csak nem egyszerű, tényleg olyan az érzésre az embernek, mintha egy kisgyerek össze-vissza rajzolta volna a vonalakat, amikor akarja elágazik, amikor úgy tetszik neki, akkor London Overground, amikor akarja, akkor körbe megy, amikor akarja, akkor visszafelé más úton megy, mint amerre eredetileg jött, és rettenetesen bonyolult és hosszú az egész. Ennek ellenére persze sikerült eltájékozódni, de nem mondom azt, hogyha most mondjuk azt mondanák, hogy Bakerloo Line, akkor mondjuk azt tudom, hogy az volt az első vonal, és tudom, hogy az a barna színű vonal, de azt már nem mondanám meg, hogy honnét, hova megy. Ha meg New Yorkban mondják, hogy M-Train, akkor azt tudom, hogy mondjuk a Middle Village-től Queensig fog menni. Na, ez csak egy ennyi megjegyzés arra, hogy mit jelent az angol precízitás, illetve ez a szervezet lazasság. És a harmadik dolog a lokalitás, illetve a közösségi szellem, ami feltűnt. Nagyon fontosak az angoloknak a helyi közösségek, minden kis negyednek van saját high streetje, ahol különböző kis boltok, pub, illetve posta is található, ami a város életének egyfajta kisebb centrumaként funkcionál. A britek alapvetően is szeretik ezt a mi kis környékünk érzést, így a városépítés során is próbáltam ezt megidézni, méghozzá azzal, hogy a különböző signature buildingek közül, amelyeknek nagyobb része pub, minél többet raktam le. Most akkor nézzük meg, mit is tartalmaz a UK Pack, amelyet a közösség moderei Mac Welshman és Rick 4000 készítettek. Ők ketten már az első City Skylines óta meghatározó szereplők a modding közösségben, különösen ismertek arról, hogy milyen szép brit stílusú épületeket terveznek. Már a City Skylines 1-ben is voltak egyébként brit stílusú épületek, és legnagyobb városomat, Maryportot, amely 75 kerületből állt 330 000 lakosból, és a játék a végén már kijelezte, hogy nem rakhatok le több objektumot, tehát akkor lett vége az egésznek, vagyis kimaxoltam Maryport városát, szóval Maryport városában már voltak nekem brit stílusú épületeim, itt pedig a brit stílusú épületek szintén nagy szerepet játszanak, ugyanis ez a csomag hatalmas.
Ha emlékszünk az előző csomagokra, a francia 3,6 GB méretű volt, a német alig több mint 1 GB, nos, a brit épület csomag az nem kevesebb, mint 7 GB méretű. Különböző brit városokból és különböző korszakokból merítettek a készítők a csomag tartalmának kialakításánál. Ez a mega épület csomag 2024. november 25-én jelent meg, és ahogy az eddigiekben megszoktuk, elsősorban lakóépületeket tartalmaz. Én egyébként, amikor ez a csomag megjelent, és már a harmadik olyan csomagot kaptuk, amely a lakóépületekben, vagyis a rezidentálokban volt erős, azt hittem, hogy már majd mindegyik csomag ilyen lesz, és a kammersálokat majd megpróbálják pénzért ránk sózni, aztán felüdülés volt, amikor kiderült a kelet-európai csomagban, hogy vannak különböző kommersálok is ingyenes region packs-es tartalomként. Itt a kommersáloknak a funkcióit a különböző unique, vagyis signature buildingek fogják betölteni, ezekből viszont eléggé sok van. Ha viszont a lakóépületekről beszélünk, akkor teljes a kínálat, mert hogy 6 féle residentál áll rendelkezésre, a Low Density Detached Housing, ezek különálló családi házakat jelentenek, a Medium Density Semi-Detached Housing, ez egy ikerház jellegű beépítést fog adni a játékhoz, a Medium Density Terraced Housing, ezek lesznek a klasszikus angol sorházak, valamint van Mixed Housing, a vegyes lakótömbök, a Medium Density Housing, a normál közép méretű épületek, illetve ami eddig nem volt a csomagokban, a High Density Housing, vagyis a városi lakótömbök, illetve lakótelepek is megtalálhatóak az angol csomagban. Ezen kívül pedig a különböző signature buildingek között rengeteg kereskedelmi épület, kocsmák találhatóak meg elsősorban, de vannak itt éttermek is. Már csak azért is ajánlatos lehet letölteni ezt a csomagot, hogy a különböző ingyen elérhető signature buildingekkel gyorsabban tudjál haladni a tapasztalati pontok terén, és hamarabb valósuljon meg a szintlépés. Én itt most nem mindent fogok megépíteni, ez a 1,5-2 órányi játék általában arra elég, hogy a 6.-7. szintig eljussunk, de a brit stílusú építkezésből már bőven kaphattatok ízelítőt King's Cross városának képében, tehát egy egész sorozat van a brit stílusú városépítésről, amelyet a lejátszási listák között megtalálhattok. Ott már nagyméretű épületeket is építek, sőt ott kezdettől fogva Unlock All módba játszok, tehát érdemes lehet azt is megnézni. Jelenleg már annak a sorozatnak is 5 része érhető el, jobb fent a linket megtaláljátok az első részhez. A különböző signature buildingek az angol packben azért is jó, mert viszonylag könnyű kioldani őket, nem kell olyan kemény feltételeket teljesíteni, mint mondjuk a japán vagy akár a kelet-európai pack esetén is. A különböző középületekből bőséges a választék, az más kérdés, hogy például az iskolák borzasztóan nagyok, így csak oda a külvárosba tudtam letenni a középiskolát. Kezd már kialakulni a forma a brit stílusú épületekről. Érdemes azt tudni, hogy ezek jellemzően nem wall-to-wall, vagyis faltól falig épületek, mint az előző 2 csomagban, a francia, illetve a németben. Azt láthattuk,
éppen ezért érdemes őket szeparáltan építeni, vagy esetleg mondjuk a teraszos házaknál mehetnek sorban, de szerintem az néz ki a legjobban, hogyha vegyesen sikerül őket fölépíteni. Itt egy kis teraszos ház, ott egy kis medium residentál, amott pedig egy kis mixed residentál. Itt nem az egységességre kell menni, hanem ahogyan a korábbiakban szó volt róla, az épületeknél is ez a szervezett lazaság fog érvényesülni. A hegyes dombos terep amúgy is azt kívánta meg, hogy gírbe-gúrba a domborzathoz jól illeszkedő utakat húzzak meg, és ezeket pedig gyalogutakkal válasszam el. Így a vegyes heterogén építkezés nézett ki a legjobbnak, azzal a kitétellel, hogy lehetőleg az épületek egy vonalban végződjenek. Ezt nem mindig sikerült megvalósítani, de mint tudjuk, mindig át lehet építeni majd az adott zónát, hogyha ez szükséges. Nézzük, hogy milyen típusú épületek párosíthatóak a brit stílusú épületekhez. Ugye volt arról szó, hogy signature buildingeken kívül kereskedelmi típusú épületeket a brit csomag nem tartalmaz. Hát ha azokat is tartalmazná, akkor lehet, hogy nem úsznánk meg 10 giga alatt a méretét, viszont ami szerintem működik hozzá, az észak-amerikai típusú épületek, ugye itt angol száz környezetről van szó, és az észak-amerikai stílusú, ezen belül pedig az észak-kelet-amerikai stílusú épületek is hozni fogják ezt a jellegzetes tégla borítású vöröstetős épületeket. Az irodákat megint célszerű szeparálni, és akár úgy is, hogy nem egy tömbben építjük meg, hanem szintén elszórva, mint a többi épületet, így akkor kevésbé fognak uralkodni a környezeten, valamint itt próbálkoztam az amerikai típusú kicsi irodákkal is, ezt azért nem mondanám feltétlenül, hogy jól illeszkedik ebbe a környezetbe, tehát lehet megmaradni az alapnemzetközi stílusnál is. Itt látható a brit csomag leginkább használható középülete, ez pedig a brit stílusú katedrális és temető, azért nagyon jó, mert sokkal kisebb helyen elfér, mint az alaptemető, valamint olcsóbb is, de ettől függetlenül kétszer is bővíthető. Nagyon gyakran szoktam megépíteni, különösen olyan városokban ajánlható, ahol nem easy fokozaton játszol, annak érdekében, hogy rögtön a temető ne terhelje a költségvetést. Szerintem általános szabálynak mondható, hogy minél inkább önállóan tudnak érvényesülni az egyes épületek, annál jobban meg kell építeni a környezetüket, illetve annál jobban el kell szeparálni ezeket. Itt utakkal próbálom ezeket megoldani, illetve most fedeztem föl a képernyő jobb oldalán, látható, hogy ezek a szegélyes utak mennyire jól tudnak működni. Ez a legutolsó, eléggé kétesértékű frissítésével került be a City Skylines 2-nek ez a Quays and Piers, amely 2025. június 11-én indult útjára, nem mondanám, hogy hódító útjára, mert ennek következtében nagyon sok mindenkinek összeomlott a játék, és ez a játék értékelésén is meglátszik. Most a nyári szünet miatt egy kicsit előre dolgoztam, mert közben én is külföldön vagyok, amikor ezt a tartalmat látjátok. Most, amikor a tartalmat készítem, 2025. június 21-e van, és már is 5%-kal esett a Quays and Piersnek a hatására, illetve az ezt övező problémák hatására a City Skylines legutóbbi értékelése, úgyhogy 53%-ról sikerült 48%-ra lerontani ezt az osztályzatot. Reméljük, hogy már nem romlik tovább, illetve azt is remélem, hogy mire ti július elején ezt a tartalmat látjátok, már ha kijön még egy frissítés, ami egy kicsit föl tudja turbózni
ezt a dolgot, viszont a Quays & Pierce-nek ennyi haszna legalább van, hogy a hegyek mentén nagyon jól ki lehet alakítani a különböző gyalogutakat, és látványosan tud kinézni, hogy egy ekkora támfalat lehet vele építeni. Most már el lehet kezdeni építeni a Mixed Residentálokat. A City Skylines 2 Brit Region Packjének Mixed Residentáljai alapvetően valamivel kisebbek, mint más Mixed Residentálok, és ez a kisebb méret, illetve az, hogy kevesebb emeletből is állnak, pedig tökéletesen erősíti a már korábbiakban említett mi kis környékünk érzést. Nekem egyébként ez a város, ahogyan építgettem, kifejezetten tetszett, ahogyan már láttam, hogy elkezdett kialakulni a formája, mert nagyon más, mint az eddigiek, nem csak a brit stílusú épületek miatt, hanem azért is, mert ennyire változatos a terep, ennyire változatos terepen még nem építkeztem. Flora városának voltak ilyen változatos, hegyes, dombos részei, de az igazán nagy dombok irányába ott sem mentem el, valahogy eddig sikerült megúsznom ezt a fajta építkezést, de most, hogy így belementem, bevállaltam, végülis örülök neki, hogy ez így történt. Itt még láthatunk pár Southwest Office Building-et, ezt igazából csak próbaképpen csináltam meg, mert kíváncsi voltam arra, hogy hogyan tudnak ezek harmonizálni a brit stílusú épületekkel. Itt azt mondhatom, hogy amíg a különböző észak-kelet-amerikai commercial buildingekkel teljes az összhang a brit típusú épületek tekintetében, addig a Southwest Office buildingekkel már inkább csak ilyen közepesnek mondanám az összhangot. Tényleg látszik, hogy más stílusban épülnek ezek az amerikai irodaépületek, mint a brit stílusú épületek. Jó lenne itt is, hogyha mondjuk egy-két épületet akár irodává is lehetne változtatni, bár azt gondolom, hogy a változatosság tekintetében nem lehet panaszunk erre a csomagra, de erről majd a résznek a végén fogok beszélni részletesebben, amikor értékelni fogom a csomagot. Most még próbálom kialakítani minél jobban a domborzati viszonyokat tiszteletben tartva ezt a város szerkezetet, valamint, amit mindig sikerül elfelejtenem, a City Skylines 2-ben parkolókat is kéne telepíteni. Itt a domborzati viszonyok miatt inkább a kicsi, illetve a közepes parkolók azok, amelyek egyáltalán megépíthetőek. Természetesen építhetsz te nagy parkolót ilyen helyre is, de akkor számolnod kell vele, hogy a parkoló le fog lógni az adott zónáról, ráncos lesz, nem fog igazán jól kinézni, tehát éppen ezért érdemes gondot fordítani a megfelelő parkoló méret kiválasztására. Az meg még jobb lenne, hogyha úgy lehetne húzni ezeket a parkolókat, mint a zónákat tetszőleges méretűre. Nézzük akkor, hogy milyen a brit városok úthálózata. Alapvetően ez az úthálózat nem a klasszikus rácsszerkezetet fogja követni, mint például az amerikai városoké. Itt inkább egyfajta organikus, történelmileg fejlődő rendszerrel találkozhatunk, ahol az utak sokszor a domborzathoz, valamint a régi település szerkezethez igazodnak. Első lépésként érdemes lehet kialakítani egy főutat, akár egy enyhén ívelt, forgalmas High Streetet, amelyek mentén majd a boltok, szolgáltató épületek, valamint a központi épületek fognak elhelyezkedni. Innen indulhatnak a mellékutcák is, amelyek követhetik a település történelmi ívét, de nem kell félni a kisebb szabálytalanságoktól sem, hiszen pont ez a kedves összevisszaság teszi az egészet brit stílusúvá. A körforgalom az egy rendkívül gyakori elem, kisebb és nagyobb csomópontoknál egyaránt megállja a helyét. Ha igazán hiteles várost szeretnél építeni, akkor ne spórolj velük.
Az egyes lakónegyedeknél pedig érdemes gondolkodni a kompakt beépítésben, különösen a sorházaknál. A szűk egyirányú utcák, kis közök, belső udvarok egyaránt jellemezhetik a brit városokat, illetve a félreeső zsákutcák, cul-de-sac szintén tipikus elemnek számítanak, az új frissítéseknek köszönhetően már cul-de-sacet is hatékonyan lehet építeni, ezek főként az újabb kertvárosi részekben fognak megjelenni. Összességében, tehát amikor brit várost építünk, akkor a cél nem a tökéletes szimmetria, hanem az, hogy életszerű, kissé zsúfolt, de mégis otthonos szerkezetet hozzunk létre, pontosan úgy, mint ahogyan az angol városok a valóságban is kinéznek, és úgy gondoltam, hogy ez a zsúfoltság még simán el fog bírni egy villamost is. Tehát többszöri próbálkozás után, de végül is sikerült ide beilleszteni egy villamos vonalat, amely gyakorlatilag az egész várost körgyűrűben fogja át, és lényegében az útpályától elkülönített pályán fog menni, és akkor ide lehet majd tovább kialakítani a település szerkezetet. Ez a villamos vonal a főpályaudvartól fog indulni. Nézzük akkor ezek után a csomag összesített értékelését, amelyet a szokásos 6 szempont szerint változatosság, integrálhatóság, jártasság, igény, esztétikum, idő és térbeli sokféleség, valamint egyediség szempontjából fogok értékelni. A változatosságnál az egyik legmagasabb pontszámot tudom adni a brit épületcsomagnak. Egészen biztos, hogy majd jó pontszámot fogok adni a többihez viszonyítva is, mert hogy a 6 lakó épülettípus jól kombinálható beépítéseket, valamint élő városszerkezetet fog adni. Az integrálhatóság tekintetében közepesre értékelném. Más városokban alapvetően nehezen illeszthető ez az erősen brit stílusú épületcsomag, de mondjuk a high density rezidentáloknál el tudom képzelni, hogy a brit stílusú toronyházak máshová is illeszkedjenek, valamint azt is el tudom képzelni, hogy bizonyos kertes házakat keverjünk más épület stílusokkal is. Azért nagyon jó ez, hogy ennyiféle region pack van, mert így már nagyon sokfajta kombináció lehetséges a játékban, és lehet, hogy érdemes olyat is kipróbálni, amelyre először nem is gondolta volna az ember, hogy működőképes lehet, utána pedig kiderül, hogy mégis jól harmonizál egymással. Nekem ilyen tapasztalatom volt például a kínai és az amerikai típusú épületcsomagokkal. A következő a jártasság igény, itt alapvetően közepes pontszámot tudnék adni, mert nem bonyolult, viszont a baloldali közlekedés, valamint ennek a sorházas logikának az elsajátítása komolyabb odafigyelést kívánhat. Ezután következzék az esztétikum. Nos, hogyha a francia és a német típusú épületeknél azt mondtam, hogy ezek gyönyörűek, akkor itt a brit stílusnál azt tudom mondani, hogy ezek alapvetően jók, de nem kiemelkedőek. Mondjuk ez a stílusból magából is következik.
Alapvetően nagyon jól hozzák a brit atmoszférát, szépen néznek ki a vöröstéglás sorházak, a különböző mixed residentálok, valamint a különböző lakóépületek is jól mutatnak, de nem mondanám kiemelkedőnek, tehát egy jó pontszámot tudok rá adni, de nem kiemelkedőt. Jön az idő és térbeli sokféleség, alapvetően ugye 19.-20. századi stílust fogják lehozni ezek az épületek, nem igazán modernek, tehát valahol ott az 1950-es, 60-as években befejezzük a brit stílusú épületeknek a bemutatását, viszont az az érzésem, hogy többfajta brit városból is merített a csomag, úgyhogy itt egyértelműen jó pontszámot fogok tudni adni, és végül pedig az egyediség. Itt nagyon sokfajta épület van, nagyon sokfajta zónázott épület, és ami még jobb, hogy rengeteg signature building, úgyhogy itt szerintem az egyik legmagasabb pontszámot fogom tudni majd adni, így hogyha ezeket gyorsan összeszámolgatom, akkor 3,9 lesz az 5-ből a végső eredmény, de majd szerintem még ez nyilván finomodni fog, amikor már az összes csomagot látjuk, és majd ahhoz lehet ezeket viszonyítani. Összességében, tehát azt mondhatjuk, hogy a UK Region Pack az egyik legbővebb és ebből következő legkarakteresebb építészeti csomag a City Skylines 2-ben, amellyel autentikus brit városképet tudsz fölépíteni. A vöröstéglás sorházak, a kompakt utcahálózat, valamint a különböző közösségi terek, kocsmák nagyon jól vissza tudják adni az angol városok hangulatát, kiemelkedő változatossággal rendelkeznek ezek az épületek, esztétikus és emberléptékű dizájnt biztosítanak, amelyek egyaránt jól tudnak működni kisebb és nagyobb városrészekben is. Úgy vélem, hogy kiváló választás mindenki számára, aki egy karakteres, részletgazdag brit város szeretne fölépíteni, azzal viszont számoljatok, hogy a csomag az 6,9 gigabyte, viszont ezen lehet segíteni azzal, hogyha telepítitek a Skywot, amely egy mod menedzser és teljesítmény optimalizáló eszköz a City Skylines-hoz, illetve a City Skylines 2-höz is. Ennek segítségével könnyen illetve ki lehet kapcsolni az összes workshopból letöltött modot, összetett, illetve térképet. Azért az fontos elmondani, illetve fontos tudni, hogy a Sky, a City Skylines 2 tekintetében még fejlesztés alatt áll, így nem biztos, hogy minden funkció olyan stabil lesz, mint a City Skylines 1 esetében volt. Nem hivatalos Paradox fejlesztésnek számít, de a Paradox Mods platformon már jóváhagyták, egyelőre csak Windows-on támogatják ezt a rendszert, Linux, illetve Macintosh támogatással nem rendelkezik, de hát maga a CS2 is egyelőre csak Windows-on érhető el, más rendszereket nem támogat. Viszont érdemes lehet letölteni, hogyha te sok modot használsz. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással, ezt jelezzétek, és megyünk tovább. A jövő héten következik a japán stílusú város, de addig is figyeljétek az Andrews City Life csatornát, hiszen csütörtökön jön a heti különleges tartalom, és a július második felében, augusztus első felében már egyre inkább számíthatok újra rendes gameplayekre is a gazdasági, stratégiai, illetve városépítő játékok világából. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!